Üdvözlet mindenkinek, ez az Andrew City Life szokásos hétindító tartalma, a City Skylines 2, ahol együtt építjük föl az európai stílusú Flora városát. A mai alkalommal az lesz a feladatunk, hogy további 32 000 tapasztalati pont megszerzésével elérjük a 16. szintet. Ezzel összefüggésben pedig arra kérnélek, hogyha neked tetszenek a City Skylines 2 tartalmak, akkor egy feliratkozással támogasd a csatorna munkáját. Jelenleg már elértük a 300 feliratkozót, most a következő célunk a 400 feliratkozó, amelyet szeretnék elérni. Köszönöm szépen, és akkor lássunk is neki az építkezésnek. A legtöbb esetben, amikor kezdek egy új City Skylines 2 részt, nem szoktam eldönteni azt, hogy mit szeretnék építeni, hanem inkább hagyom csak, hogy vigyenek az ötletek, illetve random kezdek el építkezni, ami nem feltétlenül jó, de néha jó dolgok is szoktak belőle kisülni. Most ebben az esetben viszont eldöntöttem, hogy ezt a lenti részt mindenképpen szeretném beépíteni, mert hogy olyan üresen néz ki ez itt, és ha már sikerült ezt a teraszt viszonylag szépen kialakítani, akkor csináljunk ide egy tulajdonképpen lakó negyedet, de aztán majd meglátjuk, hogy mi lesz belőle, illetve főleg azt, hogy mire lesz igény. Mivel itt várhatóan majd nagyobb forgalom lesz, ezért arra gondoltam, hogy akkor kezdjük az építkezést úgy, hogy lehatároljuk a főút melletti utat egy kisebb úttal, és akkor ide jöhetnek sorba a különböző mixed rezidentálok, és azzal a lendülettel meg is ettük a keresletet a medium rezidentálokra. Érdemes megfigyelni azt, hogy habár a mixed residentál az elvileg egyszerre lakóépület és kereskedelmi épületnek is számít, mégis a kereslet csak a medium rezidentálokra fogyott el, a kereskedelmi negyedeknél, minthogyha semmit nem csináltunk volna, de az is lehet, hogy akkora a kereslet a kereskedelmi üzletekre, hogy ez nem igazán érintette a rávonatkozó keresletet. Nos, akárhogyan is volt, de egy picikét várnom kellett, amíg újra megjelent a kereslet a medium rezidentálokra, és akkor lehetett elkezdeni meghúzni ezeket a lakóházakat. Az egységes építkezés jegyében pedig arra gondoltam, hogy akkor ezeket egyforma nagyságúra is fogom megépíteni. A következő lépés pedig egy érdekesebb dolog volt. Azt mondtam, hogy jó, akkor legyen itt mögötte egy út, gyalogút természetesen, de hát valahogyan az lenne jó, hogyha erről a nagyon mély helyről, már a többihez képest, mély helyről valahogyan föl tudna jutni az út ide a hegytetőre. És akkor most ezt itt 5-szörös gyorsításban mutatom meg nektek, teljesen vágatlanul, hogy mit össze nem szenvedtem, hogy ez sikerüljön ténylegesen följuttatni. Szokták mondani, hogy étteremben szívesen rendelsz rántott húst, de nem szereted látni azt, hogy az hogyan készül. Hát én itt ezt most megmutatom, hogy hogyan készült a rántott hús. Pontosabban az a felüljáró, amivel föl tudtam szenvedni magamat. A probléma az többek között az volt, hogy 20-as nagyság fölött, tehát 20-as magasság fölött egészen egyszerűen nem volt hajlandó feladni a játék a gyalogutat, és utána így tudtam megépíteni, hogy két oldalról csavarosan tudtam ezt az egészet megközelíteni, és akkor sikerült úgy összehozni ezt a felüljárót, és azt hittem, hogy hát ezt ugyan a kutya nem fogja használni, mert hogy mennyire hosszú, meg mennyire csavaros, és aztán majd látni fogjátok, hogy meglepően sokan
kezdték el használni. Nyilván azért, mert hogy ennek a térségnek egyelőre még nem jó a közlekedése. Itt fönt viszont van busz is, kisebb rágyaloglási távolsággal, pedig a villamos is elérhető, úgyhogy ide majd bizony jönni fognak az emberek. Hát ezt sikerült alkotni, egy ilyen nagyon, azt kell, hogy mondjam, hogy csavaros felüljáró. Lehet, hogy lehetett volna ide valami szebbet is betenni, de nekem összességében egyébként tetszik ez a dolog. Itt van már az első emberünk, aki mászik lefele ezen a mamut hosszúságú felüljárón, Aspen Holloway, ráadásul kutyával együtt sétálnak le ide a mély völgybe, ahol majd egy egész városrészt fogok kialakítani, és már látszik, hogy követik újabb emberek is. Még jöhet ide egy kis borítás, hát ahol elfér, hogy az eső ellen is valamelyest védve legyenek, azért ez a Flora város is olyan, hogy eléggé sokszor esik az eső, bár talán nem annyiszor, mint Port Shadowban, de azért itt is kell számolnunk csapadékkal. Nézzük akkor, itt lent mi a helyzet. Most arra gondoltam, hogy kipróbálom a kerítés módot a Propline Tool-lal, és akkor így egyszerűbben fogom kidekorálni a környéket, ami nem gondolom, hogy baj lenne, hiszen ez jelen pillanatban egy külvárosi résznek számít, és valószínűleg még elég sokáig az is fog maradni, bár miután Kárdeával már átterjeszkedtünk a túloldalra, ezért egyáltalán nem elképzelhetetlen az, hogy újabb városrészek fognak megjelenni a túloldalon, illetve Flora városnak még mindig egy nagy problémája, amit majd viszont részletesen ki kell gondolnom, hogy hogyan is legyen, hogy nem rendelkezik valódi városközponttal, tehát valahol majd ki kell alakítani egy igazi városközpontot, de ez nyilván majd még a jövő zenéje lesz. És már látható is, hogy mennyien használják ezt a csavaros felüljárót. Igen, a City Skylines 2-ben lehetséges ilyen többszintű építkezés is. Nézzük tovább akkor. Itt a mély völgynek meghúzom a másik részét is. Mindenképpen kelleni fog egy parkoló. Az a helyzet, hogy hiába vannak benne ezek az újabb parkolók, valahogy mégis a régebbi parkolókhoz ragaszkodom, amik még a Detailers patch előtt jöttek a játékba, vagyis amik már alapból benne voltak az alapjátékba is. Az más kérdés, hogy igazából akkor lenne jó ez a parkolós dolog, hogyha ezt is lehetne ugyanúgy húzni, mint a zónákat, akkor sokkal könnyebben be lehetne illeszteni a zónák közé, mert akkor mindig tetszőleges nagyságú parkolót lehetne meghúzni. Így se rossz ez azonban, illetve azt gondolom, hogy a parkolók azok tényleg adnak egyfajta változatosságot a játéknak, és akkor ennek köszönhetően, hogy ezt a parkolót sikerült lerakni, illetve a megfelelő közlekedési kapcsolatot is létrehoztam. Már itt a megfelelő közlekedési kapcsolatnál természetesen a újonnan épített gyalogos felüljárót értem, ki lehet pucolni innét az autókat. Hogyha ide bármilyen szegélyt építünk, akkor ezek automatikusan el fognak tűnni, és majd arra fognak kényszerülni, hogy bemenjenek a fizetős parkolóba. Úgyhogy itt most akkor nem végzünk fél munkát, hanem teljesen kirakom a környékről az autókat. Van ott elég hely, hogyha meg nincsen, akkor majd a későbbiekben építünk. És jöhet akkor ennek a
városnegyednek a kialakítása, most lényegében a negyednek a központját tervezem meg. Úgy gondoltam, hogy most mindenképpen szakadjunk el a sakktábla elrendezéstől. Az Extended Road Upgrade segítségével beállítom a zónákat, és itt teljesen a vegyes építkezést fogom előnyben részesíteni. Tulajdonképpen minden jöhet ide, ami nem gyárnegyed és nem low density residentál. Annál színesebb és érdekesebb lesz ez a partmenti mély építkezés. Igazából nincsen olyan mélyen, csak a többi városrészhez képest van mélyen. Persze általában az ilyen részeket a legnehezebb kialakítani, mindig könnyebb egy sakktábla elrendezéssel dolgozni, de ezek meg mindig izgalmasabbak. Jöhet ide egy kisebb pláza, akkor ez lesz a központja a helynek. Az nekem egyébként mindig egy fájó pontja a játéknak, a CS1-nek és a CS2-nek is, hogy templomok nincsenek a játékban, legalábbis egy-egy katedrális felbukkan, de az, hogy a különböző felekezetek templomai megjelenjenek a játékban, az nem jellemző. Na most ennek az oka az valószínűleg az, hogy akkor rögtön problémaként jelentkezne, hogy mely vallásnak, mely felekezetnek a templomait rakjuk bele a játékba. Ugye vehetjük alapul az 5 nagy világvallást, a kereszténységet, az iszlámot, a hinduizmust, a buddhizmust, illetve a kínai univerzizmust, amely gyakorlatilag a taoizmust, illetve a konfucionizmust fogja jelenteni, viszont vannak egyéb kisebb világvallások is, tehát ez rögtön egy problémát jelentene, hogy akkor melyik vallást tegyük bele. Pedig mindenképpen fontos lenne, hogy a templomok szerepeljenek a játékban, mert egy újabb színt adnának a játékhoz, illetve a városhoz. Azt gondolom, hogy ezt úgy lehetne akkor megoldani, hogy talán kitalált vallásokkal, mint hogy például a Civilizationben is lehet kitalált vallásokat alapítani, vagy akár a csatornán nemrégiben bemutatott, és majd folytatni kívánt Ara History Untoldban is lehet kitalált vallásokat alapítani, no pláne az pedig egy igazán érdekes dolog lehetne, hogyha a különböző frakciók időközönként egymásnak is esnének. Mondjuk a City Skylines 2 annak ellenére, hogy sokan attól féltek, hogy mennyire nehéz lesz, még mindig azt lehet mondani, hogy csak a pénzügyi részt tekintve nehéz, és az is leginkább csak az elején. Most már így a 15 és feledik szinten vagyunk, menetelünk a 16. szint felé, 13 millió pénzünk van, és már nem nagyon megyünk be a mínuszba, ami a profitot illeti, ami nem azt jelenti, hogy például még nem fordulhatnak elő kisebb megingások, de most már tényleg itt csak apró problémákat kell kezelni. A völgynek a közepére pedig akkor egy igazi masszív high density residentát gondoltam. Ha már a problémákról van szó, akkor rögtön itt is van egy kisebb probléma, amely egyébként nagyjából Port Shadow város történetében is ekkortájt jelentkezett a 15.-16. szinten. Ez az úgynevezett bottleneck problémája. Itt úgy tűnik, mintha nem lenne elég energia, nem lenne elég áram, de valójában van, csak túlterhelt a hálózat egy részen, és ezért nem tud eljutni
megfelelően az elektromos áram ezekre a távoli helyekre. Ott is már mutatkozik a probléma, sőt egész Kárdeában áramproblémák vannak, és hogyha itt megnézzük, akkor ez a piros kereszt mutatja a bottlenecket. Nem olyan nagy probléma ez, mint a szintén a csatornán bemutatott Power to the People játékban, tehát ettől még nem lesz vezetékszakadás, ráadásul ezt ennyivel el lehet intézni, hogy több helyre is bekötjük az elektromos áramot, úgyhogy így most ez már megoldódott, közben pedig fölépült már nekünk a High Density rezidentálunk is. Nézzünk akkor egy nagy képet a városról. Most éppen tél van. Amit látok problémaként, és ez majd a későbbiekben még fokozódni fog, hogy nincsen elegendő munkás a gyárakban. Ezt majd többféle módon próbáljuk megoldani, illetve probléma van azzal is, hogy több helyre a mentőautó még nem jutott ki. Itt nagy valószínűséggel arról lehet szó, hogy elég nagyok a távolságok már a kórház, illetve a klinika és az egyes épületek között, valamint nem ártana egyébként beállítani azt se, hogy melyik klinika, illetve melyik kórház, melyik kerületből fogadjon betegeket. Minden esetre egy kis bővítés az mindenképpen jót fog tenni majd az egészségügynek, amely 57%-os, ez nem túl acélos, hogy 57% a népességnek az egészséget, de majd mi gondolkodunk rajta, hogy mivel lehet ezt javítani, lehet, hogy majd előbb-utóbb egy orvosi egyetem is kelleni fog. Nézzük tovább a völgyet. Hogyan tudunk itt építkezni. Alapvetően próbálom úgy csinálni az utat, hogy a lehető legjobban tiszteletben tartsuk a természeti adottságokat. Közben itt sikerült is megtörni megint a zónát. Na nem baj, ezzel már nem esünk kétségbe. És akkor itt eléggé furcsa zónák alakultak ki. Ezeket is be lehetne építeni, és mióta van a Detailers Patch, egyébként ezt is szépen meg lehet csinálni, de most inkább akkor arra törekszem, hogy ezeket lehatároljam a különböző gyalogutakkal, és akkor már mindjárt könnyebb lesz a dolgunk. Szép sárga a terület alatta, úgyhogy akkor jöhetnek a kereskedelmi létesítmények, valamint a mixed rezidentálok is. És majd a későbbiekben a kereslet hiányát azt pótolni fogjuk, ha egyáltalán hiány lesz a keresletből. Flora városában már lényegesen kevesebbszer tapasztalom azt a problémát, mint amit Port Shadowban, vagy akár Eurográdban tapasztaltam, jelesül azt, hogy tönkre mennek a különböző kereskedelmi üzletek. Itt most egy érdekes mintázatot próbáltam ki. Ez a 2x4-es medium rezidentálok és közte sorházak, hogy hogyan fog ez kinézni. Meglátjuk. Mindjárt be is fog épülni. Itt a villamos híd, illetve viadukt alatt. És akkor itt még lehet egy kicsit építkezni. Jöhetnek természetesen a low rent housingok is. És akkor így
látszik a vegyes építkezés is, ugyanakkor ott a villamoshoz közel ez az egységes építkezés is úgy néz ki, mintha akár ilyen kis garázsok lennének mellette, vagy akár ilyen kis toldalék épületek kerültek volna a medium rezidentálok mellé. Teremtsük meg a térség közlekedési kapcsolatát is. Itt ez megint valószínűsíteni fog egy csavaros felüljárót, mert valahogyan le kell vezetni az utat. A játék az nem igazán szereti a nagy szintkülönbségeket, végül is sikerült levezetni az utat, még akkor is, hogyha kicsit messze található a feljárattól. Ennek ellenére már sokan elkezdték használni, mert hogy itt az egyes villamossal lesz kapcsolata ennek a lakónegyednek, és itt akkor a bevágásban felfele tudnak haladni. Mondjuk nem biztos, hogy éjszaka szívesen keresztül mennék egy ilyen helyen. Aztán persze még majd arra is kell gondolni, hogy ezt a sétáló utcát hogyan fogjuk levezetni. Most egyelőre azt nézem, hogy alig van itt villamos a külső szakaszon, alapvetően járnak, de elég kevés az egyes villamosból, ami ténylegesen jár. Ott van például egy egyes, itt ezt majd meg lehet sűríteni, de arra gondoltam, hogy akkor ide nyugodtan építhetünk még egy remízt. Ez amúgy is kelleni fog majd. Az egyesnek a sűrűségét akkor fölveszem 12-re, közben kitavaszodott, legalábbis idéglenesen. Itt eltakarítom a már nem használt villamosfordulót, és akkor ide jöhet majd a remíz egy megfelelő tereprendezés után. Ide a járványi központ alá, ez teljesen jó lesz. Ide nem is akartam már házakat tervezni. Kijön a főútból, ez a kis szervízút, és jöhet is ide az újabb villamos remíz. Úgy nem fog odaférni, úgyhogy maradunk ennél a megoldásnál. És ennyi. Innentől kezdve az egyes villamos sokkal egyszerűbben tudja majd kiszolgálni. Ide pedig jellemzően szintén nem házakat szoktam építeni, ami szóba jöhet, az esetleg majd iroda, vagy valamilyen egyéb olyan kiszolgáló létesítmény, amit úgy nem szívesen rak az ember lakott terület környékére. Na ezért fejbeváglak, hogy megint vágányt sikerült váltani. És ráadásul így. Tehát ez a halálom, hogy oda megy, visszamegy, tolat. Te szerinted, ha 4-es, 6-os így menne, akkor ahhoz mit szólnának? Megkérdeznék, nem részege a vezető. Agyrém ez a visszafogó váltó, ezt szerintem még egy pár részben el fogom mondani. Próbálok valamit csinálni, most így akkor... Hát, ha jobb lesz a helyzet. Igen, most már rendesen végig halad. Nem kéne oda automatikusan beépíteni ezt a visszafogást, ez ilyen egyszerű lenne. De lehet, hogy ezt nem jelezték a Colossal Ordersnek, vagy jelezték, csak nem tudnak vele mit csinálni. Na mindegy. Nekünk viszont, amivel most sürgősen kéne valamit kezdeni, hogy ez a sétáló utca majd folytatódhasson. Ezt mindjárt meg is fogjuk tenni, de előbb egy kis zöldítés, hogy barátságosabb legyen a környék, és akkor most jöhet ennek a gyalogútnak a folytatás, amelyet szintén elég meredeken kell majd levezetni. Itt is több mindennel próbálkoztam, még alagúttal is, végül aztán arra gondoltam, hogy feles távolsággal, vagyis 5 méteres ereszkedéssel ezt így is
meg lehet oldani, keletkezik egy ilyen csavaros híd, és akkor ezt át is lehet vezetni már most a túlpartra, és így folytatódni tud a Florát átívelő Vétálló utca. Jöhet az utaknak a meghúzása, és ide már majd, amikor ez be fog épülni, csak kisebb házakat tervezek. Legalábbis egyelőre. Lehet látni, hogy igencsak birtokba vették a sétáló utcával párhuzamos utcát, itt meg egészen egyszerűen tömegek jönnek le a hegyről. Rengeteg ember szállt le a villamosról, és jön ide le a völgybe. Úgyhogy ide majd megfelelő közlekedést kell mindenképpen teremteni, ami nem busz, nem villamos lesz, és nem is vonat. Ebből már ki lehetett azt találni, hogy ide valószínűleg metró fog jönni, ami azt jelenti, hogy hamarosan meg is építjük Flora első metróvonalát. Mielőtt azonban ez még megtörténne, egy pici igazítás. Ide is megépítem a villamos kapcsolatot, mégpedig úgy, hogy egy hosszabb rámpán le tudjuk vezetni a villamost, és akkor innentől kezdve ez a kocsiszín a 3-as villamos igényeit is ki fogja tudni szolgálni. Közben nézem az oktatást is, igazából nincsen új a nap alatt, az általános iskolából van hiány. Azt majd pótolni fogjuk. Ide pedig el fog férni még egy újrahasznosító központ, mert itt már problémák vannak a szemét elszállításával. Amúgy is, mivel egyre nagyobbak a távolságok, nem baj, hogyha ez ide fog kerülni, majd a későbbiekben aztán ezt be fogom állítani, hogy csak Kárdeát szolgálja ki ez az újrahasznosító központ, illetve majd ahogyan bővül ez a rész, úgy az egész fauna déli partjára ki fogom ezt terjeszteni. Itt pedig meghúzom a kerületet. És akkor így fog kinézni ez az Újpozsonyt idéző lakótelep. Aztán majd úgyis a környezet fogja eldönteni, hogy ebből végül is mi lesz, mert az is lehet, hogy mellé egy nagyon urbánus rész épül, de az is, hogy nagyon vidékies rész fog ide kerülni, és ha már a kerületek meghúzásánál tartottunk, akkor ezt a nagy kerületet itt a Juno Parktól nyugatra még egyáltalán nem neveztem el, mivel itt található egy temető, meg a későbbiekben én tervezek, már csak a közelgő halottak napja miatt is egy nagyobb temetői komplexum létrehozását, ezért ezt Saturnusról fogom elnevezni, aki a görög mitológiában is ismert, ott Kronosz néven ismerik, akik pedig néznek Age of Mythology Retoldot, pontosabban akik játszanak Age of Mythology Retoldot, azok tudhatják, hogy Kronosz a titánok frakciónak egyik oszlopos istene. Úgyhogy ide kerül Saturnus negyed, és ide pedig
további low density rezidentálok jöhetnek, ezekből mindig elfelejtek rendesen építkezni, úgyhogy most ebbéli hiányosságomat pótolom. Itt pedig az látszik, hogy egyre nagyobb probléma van a megfelelő munkaerő megtalálásával. Mit is tudunk ezzel csinálni? Többfajta megoldás kínálkozik, az egyik az, hogy közelbe építünk föl különböző lakónegyedeket, ez is majd az egyik lehetséges megoldás lesz, a másik pedig az, hogy mivel ilyen jó hosszú lett ez a város, nem is gondoltam, hogy ilyen hosszan fogunk terjeszkedni, ilyen téglalap formát alakítottunk ki, na jó indulattal téglalap forma, de nekem ez a fajta hosszúság, ez a fajta hosszanti terjeszkedés, az leginkább Los Angelesre emlékeztet, abba a városban mondjuk még nem voltam, de mindenképpen szeretnék egyszer elmenni Columbo hadnagy hazájába is, és mivel ilyen hosszan sikerült terjeszkedni, ezért akkor úgy gondoltam, hogy egy kelet-nyugati irányú metróvonal az mindenképpen kell Flora városába. Lehetett volna ezt különböző módon kialakítani, ugye voltak kísérletek arra is, hogy a vasút lássa el a metrónak a szerepét, de akkor máshogy kellett volna építeni a vasutat is, így a vasút inkább a külső részeken megy, de nem érinti Florának a belső részeit, ez mindenképpen probléma. Viszont a vasúti kapcsolat az mindenképpen kell, hogy legyen, úgyhogy a Vulcanus állomásnál fog kezdődni a leendő metróvonal, és utána ide egy szintén csavaros megoldással, csavaros úttal be fog jönni a gyárnegyednek a szívébe. A következő megálló az lehet itt a lakótelepnél, amit azért építettem ki, hogy közel legyen a gyárnegyedhez, hogy a munkások könnyebben be tudjanak menni az ipari üzemekbe, és természetesen nem szabad megfeledkezni arról sem, hogy jó közlekedési kapcsolatai legyenek a metrónak, úgyhogy a következő a külvárosi buszterminál lesz, ezeket majd mind el fogjuk nevezni, ráadásul latin megnevezést fognak kapni, utána jöhet itt ez a majdhogy nem intermodális csomópont, de igazából csak sok busz, illetve villamos találkozása az, ahova a következő metró megállót elhelyezem. Utána arra gondoltam, hogy tegyen Vesta felé is egy kitérőt, de ezt a későbbiekben majd el fogom vetni, mert rájövök arra, hogy miután itt a mélyvölgyben kell, hogy majd véget érjen a metrónak az útvonala, ezért sokkal jobb, hogyha inkább erre Minerva Vesper felé vesszük az irányt. Ide mindenképpen kelleni fog majd egy megálló, a Juno Park és az uszoda mellé, valamint természetesen a következő megálló, amely igen rövid távolság lesz a Juno Parki megállótól, az ide az intermodális csomóponthoz. Ez már valódi intermodális csomópont, hiszen buszok, illetve metró is található itt, és ezt csak úgy fogom tudni megépíteni, hogyha ezt a kis utcát itt kibombázom, de ez így rendben van. Egy nagy fájdalmam, hogy bár akartam ide a teraszhoz is építeni egy megállót, de ezzel az a baj, hogy ugyan a megállót meg tudom építeni, de utána, emiatt a támfalas építkezés miatt már nem fogom tudni ezt folytatni. Úgyhogy
így amellett döntöttem, hogy akkor menjen ez csak szépen a teraszon keresztül, ne legyen ott állomás egészen a mély völgyig, illetve még ide beszúrtam Minerva Vesperhez egy újabb megállót. Most már jöhet a metrónak a megépítése, itt van egy kis nehézség, ezt az utat, pontosabban ezt az alagutat innét ki kell szedni, mert másképpen nem fog ez sikerülni. Innentől kezdve viszont már egyszerűbb a helyzet, már itt vagyunk a Minerva Orbisnál. És innentől kezdve pedig megyünk a gyárnegyedbe, és végül pedig ezen a közbelső megállón keresztül. Itt is kell azért megfelelően csavarintani a metrót, ráadásul látszik, hogy még nem is kapcsolódott össze. De mindjárt megoldjuk ezt a problémát is. És akkor most már csak ezt a rövid szakaszt kell összekötni. Igazából ezt a rövid szakaszt már csak azért hoztam létre, hogy ilyen rövid az állomástávolság, mert itt villamos és vonat is található, amire át tudnak szállni, és akkor legalább nem kell ott a felüljáron keresztül vergődniük. Ezek után pedig következzék végre a metróvonal meghúzása. Elismerem, hogy eléggé szokatlan módon történt ez a vonalvezetés, de ennek az az oka, hogy minél jobban ki tudjuk szolgálni az utasigényeket. Tehát semmiképpen sem akartam azt, hogy a metró a semmi közepén menjen, úgyhogy a kelet és nyugati tengelyen belül a lehető legforgalmasabb részekre küldtem el magát a metrót, és itt majd még be is lehet szúrni egy közbenső állomást, ezt már csak akkor láttam meg, mikor végigértem a vonalon, de még előtte fejezzük be a vonalat. Itt történik egy kis vágányváltás, ez elvileg nem akkora probléma a metrók, mint a villamosok esetében, vagy mondjuk azt, hogy a föld alatt úgyse látom, hogy mi fog történni. De majd ezt is lehet módosítani, hogyha szükséges. Jövünk vissza, és egészen a keleti részig meghúzom a vonalat. Egyáltalán nem baj egyébként, hogyha sokat kanyarog a metró. Rómában és Bukarestben is látunk hasonló példákat, tehát az, amit a 3-as metrónál csináltak például, hogy végig az Üllői út alatt megy, akkor már nem értem, hogy miért nem lehetett felszínen, esetleg magas vezetésben csinálni a metrót itt szép székes fővárosunkban, különösen ami a külvárosi részeket illeti. Különösen azért, mert ezzel párhuzamosan kinyírták az Üllői úti villamos tengelyt, ami azért probléma, mert hogy az a fonódó villamos, ami Budán már megvan, pontosabban nemrégiben épült meg, az a pesti részen teljes egészében hiányzik. Persze ezt a 2B meg 23-as villamos lehet pesti fonódónak nevezni, de hát ez nem az, mert hogy azzal, hogy az Üllői úton teljes egészében megszüntették a villamost, régebben például a 42-es villamos simán a Kálvin térig ment, és utána, mivel az akkori elképzelés az volt, hogy villamos és metró egyszerre nem létezhet, ezért az Üllői úti villamos tengely esett ennek áldozatául, és ennek esett áldozatául pontosabban az M5-ös autópálya építésének az 51-es villamos is, a legendás 51-es, amely a Bivaj réten keresztül egészen
Pest-Szent Imréig közlekedett. Ettől elszakadva, akkor azonban nézzük a metrókat, most már sikerült beállítani őket, és akkor itt hagyományosan Flora városnál az M1-es jelzést adtam nekik, illetve a szín is, ez a megismert türkiszöld, türkiszkék, amit már a borítóképeken jól ismerhettek. Következzék a megállóknak az elnevezése, latin nevet adta minden megállónak, az állomásnak a neve az, hogy stazione, vagy stazione, és így a Stazione Vulcanusztól fog indulni a metró. A következő megálló a gyárnegyed közepében található, a Broad Street, tehát megnéztem, hogy nevezik latinul. Ennek a neve pedig Platea Lata lesz. Mindjárt engedi is visszaépíteni magát ez az ipari üzem, amint ide beépítek egy utat. Ezt egyelőre nem fogom túltolni, de majd a későbbiekben. Ezt lehet finomítani, csinosítani, most az lenne a lényeg, hogy minél előbb induljon be a metró közlekedés. A következő megálló az itt található a keleti lakótelepnél, úgyhogy ezért ennek azt a nevet adtam, hogy keleti blokkok, vagyis Orientalem Caudicas. Ez lesz a keleti blokkok latinul. A következő megálló pedig már itt található a buszállomásnál. Ez egy buszterminál a Minerva Orbisnál, ezt ki is tudjuk bővíteni egy-két üzlettel, hotdogossal, és ugyanezt meg tudjuk tenni a metró megállónál is. Ez a tapasztalati pontok szempontjából sem jön rosszul. És akkor így a következő megállónak az lehet a neve, hogy Termini Minerva Orbis. Vagyis a Minerva Orbis, a keleti Minerva terminál. Menjünk tovább, ez egy nagyon fontos csomópont itt, mert 4 vagy 5 buszjárat, illetve 2 villamos is találkozik a metróval. A nagyfokú beépítettség miatt már nem is engedte odarakni a játék az üzleteket, emiatt pedig nem fogok mindent kibombázni. A megállónak a neve Park Tér vagy Park Place lesz, latinul Parcum Locum névre fog hallgatni, és itt nagyon sok utast várunk, mert nagyon sok vonal találkozik. Már itt vagyunk a Minerva Vespernél. Ez a következő megálló, majd ezt is ki fogom csinosítani a későbbiekben. Mutatok rá egy-két technikát, de azt szerintem már majd csak a következő részben. Ez a megálló a Florence Lane-ről kapta a nevét, Florencia lenne latinul, én most a Florentina nevet adtam neki. Szerintem ez jobban hangzik. A következő megálló a Juno Park mellett található, Juno Park és az uszoda között. Az uszodának a megnevezése Columbus, úgyhogy akkor ez az állomás innentől kezdve a Columbus Juno Park nevet fogja viselni. Még 2 megálló, az egyik az itt található a Saturnus vasútállomás mellett, de mivel itt buszállomás is található, ezért ennek a megállónak az új neve az Stazione et Termini Saturnus lesz, így jelezve, hogy mind a buszra, mind pedig a vonatra át tudnak szállni az utasok.
Ezt az átnevezést mind a busz, mind pedig a vasútállomás esetében is meg fogom tenni. Ctrl-C, Ctrl-V. És akkor az utolsó megálló, ide a teraszra sajnos nem lehetett beépítkezni, úgyhogy így az M1-es vonalnak a vége az itt lesz, ebben az új városrészben, amely a Mélyvölgy nevet fogja viselni, ez latinul Alta Valle lesz. Remélhetőleg a kiejtések is megfelelőek voltak, és a ragozás is megfelelő volt, hogyha nem, akkor kérlek jelezd kommentbe. Én tanultam egy pár évig latinul, de hát már sokat felejtettem, úgyhogy azért itt is Google fordító erőteljesen a barátom volt. Ami viszont még mindig probléma, hogy ezek a fránya munkások még mindig nem tudnak megfelelően eljutni a gyárba. Ez lehet képzettségi probléma is, de lehet lakhatási probléma is. Jelesül, hogy túlságosan messze laknak a gyárnegyedtől, úgyhogy arra gondoltam, hogy akkor most hozzunk létre egy kisebb, igazi, szocialista, olyan Workers and Resources Soviet Republicos lakónegyedet, és erre pedig itt ezt a börtönnel szemben, illetve majdnem szemben található üres részt szemeltem ki, ahova most létre fogunk hozni egy kizárólag low wealth rezidentálokból álló kisebb lakótelepet. Az első dolog, amit megnézek, hogy a légszennyezettség nem fogja-e ezeket a munkásházakat zavarni. Úgy látom, hogy nem, de azért ott már közvetlenül a gyárak mellett elég necces lenne az építkezés, úgyhogy akkor lehet, hogy oda majd mást fogok beépíteni. A másik dolog pedig, amit majd meg kell nézni, hogy mennyire akarnak ők oda költözni, mert hogyha nem akarnak, akkor kénytelen leszek valamilyen más megoldást találni, például irodanegyedet létrehozni. Itt ez semmi különös, csak egyetlen egy bevezető útja lesz az egésznek, és látszik is már az útról, hogy nem mindenhova szeretnének ők beköltözni, de a hegynek a nyugati részére azért az még elmegy. Úgyhogy akkor fogom és lehatárolom ezt az utat. Elsősorban ezt azért fogom tenni, mert lehet látni, hogy így most már az a nagyon piros rész egy kicsit sárgább lett, és akkor innentől kezdve már ezt normálisan meg lehet majd csinálni. Szokásos szegélyezés, amellyel egyben a zónákat is be lehet állítani, és akkor jöhet is a lakótelep. Ezt a 4x3-as méretet részesítem előnyben, és körülbelül odáig is lehet terjeszkedni, tovább már nem, mert ott már nem zölden jelenik meg az út, tehát oda már csak nagy duzzogva építkeznének be. Jöhet egy kis szervízút, köszönjük szépen, hogy most nem rombolta szét a már megépült épületeket, és ide pedig a kis gyalogutak. Itt ez necces volt, majdnem széjjel szerintette a zónákat, de végül is ezeknek is sikerült megmaradniuk. Ide mindenképpen jönni fog egy buszkapcsolat, már épülnek is föl ezek a szép panelházak, nem tudom miért, de valami miatt én ezeket szépnek látom. Talán azért is, mert hogy magam is valami hasonlóban élek, igaz, hogy az már egy felújított változat, lehet, hogy előbb-utóbb itt is lesz panelprogram, ki tudja. És akkor itt pedig mindenképpen egy ilyen felüljáróval gondolnám megoldani az átvezetést a buszmegállóhoz. Ugye ez nagyon fontos dolog, hogy mindig gondoskodjatok róla,
hogy ne csak ott legyen az a busz megálló, hanem hogy el is lehessen jutni oda. Még elég nehezen adja meg magát a terep sajátosságai miatt, de akkor most azt fogjuk csinálni, hogy kicsit leszedegetjük itt a hegyoldalt, és akkor mindjárt jó lesz ez a történet. Vissza kellett építeni az egészet, hogy normálisan meg lehessen ezt csinálni, és így most már engedni fogja magát. Így készen is van, így oda tudnak jutni a buszhoz. És egészében véve egységes házak épültek föl, csak a színük különbözik. Ha akarnám recolor móddal, még ezt tudnám újra festeni, de most nem akarom. Jó lesz ez így is. És akkor jön a további tereprendezés, hogy a szegélyek is rendesen látszódjanak, körülötte pedig majd fákat fogok telepíteni, hogy ilyen erdős részt fogok kialakítani. Nem azt mondom, hogy olyan nagyon szívesen laknék egy ennyire sűrű beépítésű lakótelepen, de ide most tényleg azok a munkások fognak majd költözni, akik ez a blue collar workers, vagyis akik reggel majd bemennek a gyárba. Valószínűleg a busszal fognak oda közlekedni, és növelni fogják Vulcanus ezáltal egész Flora városának a termelését. Egyébként az egészen biztos, hogy túlságosan sok ipari létesítmény épült, nem terveztem ennyit, de hát a kereslet az folyamatos volt rá, illetve volt egy komolyabb időszak, amikor megéltük a rezidentálokkal kapcsolatos válságot is, tehát ezért akkor ugye nem tudtam mit csinálni, mint állandóan munkahelyeket létrehozni, aztán ezt a patch végül helyre tette, hogy újra megjelentek, szerencsére a rezidentálokra a kereslet, és aminek külön örülök, hogy most már a low-wealth rezidentáloknak is van értelme. Szeretnék még ilyen lakótelepeket létrehozni, hogy minél közelebb lehessenek az üzemekhez az emberek, természetesen csak egészséges távolságban, tehát ne érintse őket a légszennyezettség, de ehhez át kell telepíteni ezt a SwitchCon épületet, ez meg is történt. Most még biztos, hogy nem fogok tudni oda semmit sem építeni, mert még nagy a légszennyezettség, amit a SwitchCon okozott, de a későbbiekben majd lehet oda beépítkezni. Egyelőre annyit csinálok, hogy lehatárolom a zónát. Nézzünk rá, akkor hányan használják a metrót. Jelenleg 267-en, amely 5%-os kihasználtságnak felel meg. Az igazság az, hogy ezeket a metrókat nagyon bő kapacitással határozták meg, tehát szerintem a 100%-os kihasználtság az szinte nem is létezik ebben a játékban, már ami a metrókat illeti, mert tényleg bőségesen férnek bele emberek, különösen, hogyha a CS1-jel ezt összehasonlítjuk, és eddig már kétféle módon próbálkoztam arra, hogy megoldjuk a gyáriparnak a munkaerő hiány problémáját. Az egyik az volt, hogy metrót építettünk, a másik pedig az, hogy lakónegyedeket, de úgy tűnik, hogy még ez sem elég, úgyhogy most akkor következik a legradikálisabb megoldás, hogy egy-két épületet szanálni fogok. Ezzel semmi probléma nem lesz, mert akkora visszaesést nem fog okozni a termelésben, viszont így végre a lakónegyedektől kicsit távolabb kerülhetnek a gyáripari létesítmények. Lehet, hogy majd ott azt a felső részt is idővel szanálni fogjuk, de ezt csak
szépen fokozatosan szeretném megtenni, és akkor ide a helyére pedig irodaépületet fogok majd rakni, egy irodanegyedet fogok beépíteni. A hosszú távú terv pedig az lenne, hogy minél kijjebb szorítjuk ezt a gyárnegyedet a város keleti részére, mondjuk odáig, hogy ott a Ferde úton túl jelenjenek csak meg az épületek, de majd meglátjuk, hogy ez hogyan fog alakulni. Nézzünk el ide a mélyvölgybe, vagyis Alta Vallébe. Mi itt a helyzet? Szépen jönnek az utasok, és ahogyan én itt nézegettem a metróvonalat, akkor vettem észre, hogy tulajdonképpen nem kéne, hogy ez ilyen egyenesen menjen, mert lehet ide még egy megállót beépíteni, ez pedig ide a kereskedelmi negyedbe mehet, úgyhogy semmi baj nem lesz, hogyha tesz egy kis kitérőt a metró. Ez viszonylag egyszerűen megépíthető, mert csak meg kell építeni a leágazást, illetve itt egy picit bonyolultabb, de azért előbb-utóbb ez is meg fogja adni magát, be tudjuk ezt így kötni, és akkor már csak annyi a dolgunk, hogy ide behelyezzük a vonalat, a régi metró alagutat pedig eltöröljük. Az első ötletem az volt, hogy akkor legyen ez az új kereskedelmi központ, Novum Commercial Centrum, de utána rájöttem, hogy ez túlságosan hosszú lesz, úgyhogy akkor maradjunk csak az új központ elnevezésnél, Novum Centrum néven. És már itt is vagyunk az egyetemi részen, ahova akkor lerakom ezt a geológiai kutatóközpontot, ez 2000 XP-t fog jelenteni, valamint azt ígéri ez az épület, hogy ezáltal több erőforrást tudnak feltárni, különösen ami a szén és olajkészleteket jelenti. Az igazság az, hogy nem tudtam igazából összehasonlítani, hogy mennyi erőforrás többlethez jutottunk így, de minthogyha valóban több helyen jelentek volna meg a szén, illetve az olajfoltok. Jó lenne, hogyha játék esetleg kijelezni, hogy melyek azok, amelyeket újonnan fedeztünk föl, így ezáltal tudnánk, hogy valóban érdemes-e megépíteni ezt az épületet. Sajnos ennek az egyetemi könyvtár áldozatául esett, és valami miatt ezt nem is engedte utána visszaépíteni a játék. Próbáltam itt is, ott is, mellékútnál, szervizútnál, mindenhol is, de nem tudta ezt visszaépíteni, úgyhogy így majd ezt a későbbiekben még újra fogjuk gondolni, lehet, hogy egy kis tereprendezéssel ezt meg lehet oldani, most, hogy ideiglenesen nincsen egyetemi könyvtár, talán nem lesz akkora probléma. Következzék akkor most a gyárnegyed helyén az irodanegyed beépítése, valamint újabb fejlesztések a Minerva Vesper külső területén. Miután felépült ez a lakótelep, beszéljünk egy kicsit a City Skylines 2-vel kapcsolatos aktualitásokról. Igazából azt kell, hogy mondjam, hogy rossz híreim is vannak, és jó híreim is.
A rossz hírek inkább azt fogja jelenteni, hogy egyelőre még semmi hír nincsen a különböző kiegészítőkről. Nekem a megérzésem az, hogy most már október végén, november elején tényleg kell, hogy kapjunk valami hírt. Remélhetőleg, hogy ez így is lesz, és hamarosan megtörik a csend. De hát majd meglátjuk. Most egyébként a Cities Skylines 2-nek a Facebook oldalán is kisebb a mozgás, amíg régebben naponta akár 2 posztot is közzétették, most inkább az egy, vagy volt olyan nap, amikor egyetlen egy posztot sem tettek közzé. Meglátjuk, remélhetőleg ez a pozitív értelemben vett vihar előtti csend, hogy most már akkor majd ki fognak rukkolni valamivel, viszont amit kiszúrtak a Cities Skylines 2 Twitter, pontosabban X oldalán, az, hogy azt tervezik a készítők, hogy a bicikliket teljesen ingyenesen fogják belerakni a játékba. A biciklik a Cities Skylines 1-ben az After Dark kiegészítővel kerültek be a játékba, és hogyha jól tudom, akkor ezek fizetősek voltak. Most úgy nyilatkozott a CS2 egyik fejese, hogy a biciklik, a biciklisávok, illetve az ehhez tartozó épületek, lehet, hogy még akár biciklitárolók is lesznek, erről nem volt szó bővebben, de ezek teljesen ingyenesen egy frissítéssel fognak majd bekerülni a játékba, amely mindenképpen jó hír. Frissítéseket egyébként szerintem most már viszonylag rendszeresen fogunk kapni, ilyen 2-3 havonta, a többit meg majd meglátjuk, hogy a DLC-k, illetve az egyéb kiegészítők mikor fognak megjelenni. Mostani ígéret az, hogy a Content Creator Pack-ek azok 2024 utolsó negyedévébe, erre van még gyerekek 2,5 hónapotok, reméljük a karácsonyfa alá már be tudom tenni ezeket a Content Creator Pack-eket. A következő, a Bridges and Ports kiegészítő pedig 2025 második negyedévében fog megjelenni. És elvileg az Ultimate Edition szerint szintén ugyanebben a negyedévben tervezik azokat a kiegészítőket, amiket ingyen adnak azok számára, akik a teljes csomagot megvették a Bridges and Ports kiegészítőig, mint egy kompenzációképpen, azért, mert hogy a Beach Houses, vagy ez a Tropical Houses kiegészítő, már szerintem a nevére sem emlékszünk, ilyen fiaskót szenvedett. Meglátjuk, hogy ebből mi lesz. A játék értékelése minden esetre jelen pillanatban 54%-on áll, legutóbbi értékelés szerint, és az összesített értékelés az 53%. Ez a Detailers Patch kihozásának időpontjában, tehát július közepén, a legutóbbi értékelések még 58%-on álltak, úgyhogy akkor ezek szerint ez a sorozatos késés és a kvázi megbízhatatlanság, hogy így mondjuk, ez megtette sajnos a hatását, mert ez rontott bizony a játéknak az értékelésén. Mindazonáltal a Cities Skylines fejlesztői azt mondták, hogy ezt a projektet semmiképpen sem fogják elengedni. Ahogyan mondtam, ez a Paradoxnak a szerelem gyereke, ez a játék, és talán a többi Paradoxos játékhoz képest egyszerűbb, és azt kell, hogy mondjam, hogy a pénzügyet leszámítva kevesebb kihívásokkal jár, kevésbé lehet elbukni, ilyen értelemben pedig egy chillesebb játéknak lehet nevezni, mint akár a Milleniát, az Europa Universalis-t, vagy akár a Victoria 3-at. Nyilván ugye ezek inkább stratégiák, bár az az érdekes, hogy most már változott a
nomenklatúra, vagyis a megnevezése a játékoknak. Nagyon sok minden, a városépítő játékok is bekerültek újabban a stratégia kategóriába, pedig hát nekem a stratégia az kétféle dolgot jelenthet, vagy a körökre osztott stratégiát, a turn-based strategy-t, vagy a real-time strategy-t, amiből sajnos egyre kevesebb volt a 2010-es években, de most úgy tűnik egyébként, hogy ezek elkezdték reneszánszokat élni. A SimCity 3000, illetve a SimCity 4 idején ezeknek a játékoknak a megnevezése a városépítőn túlmenően még a szimulációs játék volt. Ugye ez nyilván összekeverhető azzal, hogyha szimulátorokról beszélünk, de hát nem gondolom, hogy egyébként bárki is megkeveredne ebben az ügyben. Én is megfelelőbbnek érezném a szimulációs játékot, hiszen lényegében a városépítők is gazdasági szimulációs játékoknak számítanak, csak mivel többfajta gazdasági szimulációs játék mondjuk így módszertanát egyesítik, ezért ezek számítanak a gazdasági szimuláció csúcsának. Ha pedig már a gazdasági szimulációknál tartunk, aki csak a hétfői City Skylines 2 tartalmakat nézi, de szereti a közlekedést, annak nagyon ajánlani tudom a kétrészes Train Station Simulator sorozatot, amely egy vasútállomás építését irányozza elő 1970-től egészen a 2010-es évekig. Eredetileg 4 részesre terveztem ezt a sorozatot, de az Early Access miatt nincsen benne annyi, hogy ez 4 részt is kitartson, viszont 2 részt az bőségesen be tud foglalni, úgyhogy érdemes azt is megnézni a szerdai szimulációkban. Utána levő héten pedig egy nagyon izgalmas új játékot fogunk játszani, kicsit biológia óra is lesz majd az a játék, de többet még egyelőre nem árulok el erről. Közben pedig itt sikerült egy nagyobb méretű lakótelepet fölépíteni, ez már kevésbé életsűrű, mint az előző, és inkább az emberarcú lakótelep volt a cél, ennek megfelelően nem is túlságosan építettem be ezeket a részeket, sok-sok fával, bokorral, illetve mindenfajta park is szerepet kap itt. Nagyon tetszik egyébként ezeknél a nagyobb low-wealth rezidentáloknál, hogy ehhez rögtön parkoló is társul. Ennek ellenére is szép számmal parkolnak még az utcán. A szintlépés előtt pedig menjünk át Cardea városrészbe, ahol most kialakítom a Cardea Orbisnak az új részét. Adósságom az, hogy nincsen elegendő low density residentál, úgyhogy ide most azok is fognak kerülni, valamint a high density residentálok is meg fognak épülni. Beállítjuk a zónákat, és akkor mindjárt jöhet is az építkezés ide az iskola mellé. Kicsit váltogatni kell, mire kialakul a forma, de végül megadja magát. Egy ilyen zónázó eszköz, ami a CS1-ben benne lett végül a játékban 8 év után, ez a CS2-ben is jó lenne, és akkor nem kéne az Extended móddal szórakozni. Jöhetnek először a nagyobb méretű rezidentálok, itt vegyesen fogom lerakni, és utána mindjárt jönnek a kisebb házak is. Méghozzá ide, a lakótelep árnyékába, tömeges beépítéssel. Nagyon gyorsan be is épült, nagyon nagy kereslet mutatkozik rá.
Ezt a részt akkor legközelebbi alkalommal folytatni fogjuk, illetve én itt még kijelöltem egy buszvonalat, majd ezt is megmutatom a következő alkalommal, hogy honnét hova fog vezetni az útja. Most viszont sikerült elérni a Thriving Metropolis-t, vagyis a virágzó Metropolis szintet. Én ezzel megköszönöm a szíves figyelmeteket. Szerdán szerdai szimulációk, pénteken Age of Mythology Retold, mindenkinek kellemes hetet kívánok. Szerdán gyertek Train Station szimulátort nézni. Sziasztok!